Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogos videóban. Ilyen napi vlogot már régen csináltam, hisz ugye azért várom azt az alkalmat is, hogy kicsit több minden történjen egy adott napon. Így van lehetőségem ezt akkor dokumentálni, és egy kicsit érdekesebbé tenni ezt a videót. Ami miatt gondoltam, hogy esetleg érdekes lehet ez a videó, az az, hogy este barátok jönnek át, és erre fogok készülni. Főétellel úgymond, ha most ezt főételnek lehet nevezni, meg egy süteménnyel. Empanadást fogok készíteni, és hozzá mártogatósokat, illetve egy mákosalmás sütivel fogok készülni. Így, hogy ugye jönnek a barátok, reggel el kellett szaladjak a Lidlbe, mert nem volt itthon már darált húsi, és ugye ezt az empanádát, ezt így ilyen babos, kukoricás, darált húsos, paradicsomos ragúval töltöm meg. Most ragunak hívom, de ugye kb. Ilyen csilisbab, mexikói csilisbab-szerű alapja van. Na de lényeg, hogy nem volt itthon darált húsi, ezért ugye elmentem a Lidlbe, de mielőtt elmentem a Lidlbe, megnéztem, hogy esetleg van-e olyan akcióm, ami érdekel, vagy van-e kuponom, amit fel tudok használni, és hát természetesen volt, úgyhogy azért kicsit bevásároltam. Most hirtelen nem tudom már, hogy mennyi összeg volt összesen, de mindenképpen ugye kiírom nektek ide, miközben mutatom, hogy mik is kerültek a kosárba. A darált húsin kívül, a darált húsi volt az egyetlen, ami ugye nem akciós volt, de vettem karajt 2 csomaggal, mert az akcióban volt. Volt egy kolbászos pizza szelet, ami ingyen volt, úgyhogy azt elhoztam ilyen nasinak, mielőtt jönnek a vendégek, mert ugye csak később lesz majd a vacsora. Meg vettem zappelyhet, az elfogyott, de avokádót is vettem 4 darabot, mert úgy volt, hogy a második az olcsóbb. Illetve vettem egy ilyen avokádó krémet is, mert amiket vettem ma avokádók, azok ugye csak 3-4 nap múlva lesznek fogyasztható állapotúak. Úgyhogy emiatt gondoltam, hogy akkor legyen egy ilyen mártogatós is, de majd csinálok egy szalszát is, viszont paradicsom az volt itthon, úgyhogy csak pár apróságot vettem tényleg, azt hiszem felvágottat, igen, mert az is akcióban volt, és így amúgy majdnem 1500 forint volt, igen, a megspórolt összeg, úgyhogy úgymond megérte elmenni. A karajok azok ugye mentek rögtön a fagyasztóba, tehát azt elő se hagytam, az jó lesz így majd későbbre. Úgyhogy ez volt ez a kisebb Lidl bevásárlás. És akkor ebédre, meg aki látta az előző Miket ettünk videót, láthatta, hogy csináltam egy ilyen zöldségekkel gazdag, pestós, brokkolis tésztát, és abból viszonylag nagy adag maradt. Úgyhogy elég gazdag volt, annak ellenére egyrészt, hogy ugye hús sem volt benne, ja, meg csicseri borsót raktam bele. Nem is gondoltam volna, hogy ez ennyi lesz, úgyhogy konkrétan én ugye tudtam belőle egyszer enni, amikor egyedül voltam itthon, és ma meg mind a ketten megettük a maradékot, és bőven jól laktunk vele. Úgyhogy ez volt a mai ebédünk. Gondolkodtam rajta, hogy esetleg elmeséljem el, de a tegnap előtti napon, vagy tegnapi napon? Igen, tegnapi napon a kovászból csináltam töpörtyűs pogácsát, és annak ellenére, hogy lehet, hogy nem lett a legszebb így kinézetre, nem lett a legtökéletesebb, mert azért még ezt a hajtogatást, ezt úgy gyakorolnom kell, nem szoktam olyan gyakran pogácsát amúgy csinálni, de ennek ellenére nagyon finom lett. Lehet, hogy legközelebb egy kicsit kevesebb töpörtyűkrémet kenek ebbe az adagba, mert lehet, hogy az úgy sok volt, és akkor néhol volt, hogy kifolyt, de ennek ellenére nagyon, hát nem azt mondom, hogy nagyon jó lett, mert azért ettem már jobb pogácsát, viszont mindenképpen fogok vele megint próbálkozni. Akár így ilyen sima sajtos pogácsának is ezt az alaptésztát, amit bekevertem, kipróbálom majd, mert amúgy meg, tehát hogy jónak tűnik, hogyha kicsit jobban, nem tudom, odafigyelek, vagy hogy esetleg, hogyha hagyom még, hogy ugye keljen, meg hasonló, de első próbálkozásnak szerintem jól sikerült. Na és akkor itt vagyunk ugye, hogy lassan délután 2 van. Aminek először neki fogunk állni, az ez a mákos almás bögrés süti, mert ugye az nyugodtan kihűlhet, és úgyis szükségem van a sütőre majd később, amikor ugye kisütjük az empanádát, úgyhogy ezt fogom először bekeverni. Utána megcsinálom ezt a húsos ragut, amivel ugye megtöltjük az empanádát. A ragun kívül majd sajtot is fogok belereszelni, és akkor utána megcsinálom a szalszát. Van még ugye egy csomag salátám, ilyen vegyes salátám, amit
legutóbbi Lidl vásárláskor vettem, és az nem lett felhasználva, úgyhogy azt ma mindenképpen felhasználom, hogy bekeverem egy ilyen joghurtos öntetbe szószba, hogy nem is tudom, hogy mondjam. A lényeg, hogy el legyen használva, mert szerintem kezd lassan megfonnyadni, és semmiképp nem szeretném, hogy tönkre menjen, és akkor az egy ilyen kis plusz saláta ezekhez a falatkákhoz igazából. És akkor, hogyha ez minden megvan, mert ugye a tölteléknek is ki kell hűlnie, mielőtt ugye megtöltöm az empanádát, és akkor utána begyúrom a tésztát. A tésztának elég egy ilyen óra, másfél, hogy ugye megkeljen. Ezt már úgy kitapasztaltam, többször csináltam már ezt a receptet. Amúgy a Street Kitchennek a receptjét használom, de majd linkelem lent, tehát hogy nem magam találtam ki egy empanada tészta receptet. Szóval a lényeg, hogy én ezt a Street Kitchen-es receptet használom már nagyon régóta. Ez a sorrend fog most következni. Úgyhogy gondoltam, ebbe a kis készülődésembe viszlek titeket magammal. Tartsatok velem! Na, amit gyors megcsináltam, az az, hogy lereszeltem az almát, és hát az alma meg a krumpli pucolásnál unalmasabb feladat. Szerintem kevés van a világon, de a lényeg, hogy ezt most lereszeltem, ugye kicsavartam, vagy kifacsartam az almát, és lett almalevem. Úgyhogy ezt legalább most tudom közbe iszogatni. Nagyon jó. Úgyhogy akkor most, hogy megvan az alma, kezdjük összeállítani a dolgokat, és a sütőt el is kezdtem felmelegíteni, hogy felmelegedjen. Ki hitte volna. Itt is a receptet a leírásban megtalálhatjátok, hogyha valakit érdekel, főleg, hogyha jól sikerül. Bízzunk benne, hisz vendégek jönnek, nincsen B-terv. Úgyhogy ezt fogják enni, akárhogy is sikerül, de szerencsére jó barátok, úgyhogy megeszik, bármit csinálok. Ilyenkor van a dilemmám, hogy mekkorába rakjam, mert azt most úgy nem írja a recept, hogy mekkora tepsibe legyen beleöntve, és így a méretet, a masszát próbálom felmérni, mert ugye nem akarom azt, hogy túl lapos legyen, tehát hogy ezek ilyen szép, ilyen nem tudom, 3 ujjnyi magas piskóta süti legyen, úgyhogy szerintem ebbe fogom megcsinálni, viszont akkor ezt most kivajazom és kilisztezem, mert hát vagy sütőpapírt rakjak. Rakok sütőpapírt, mert akkor azt így szépen ki tudom emelni, úgyhogy ez lesz. Na, és akkor most, hogy a sütőben? Szóval most, hogy a süti a sütőben van, egy kicsit eltakarítok, mert már most ettől egy picit káosz uralkodott el így a mosogatóban, úgyhogy azt most rendbe teszem, és utána neki látunk a húsi ragunak. Kicsit rendet raktam, úgyhogy lássunk neki a ragunak. Ehhez fel fogom használni ezt a megbontott kis bacon szalonnát, ez majd ad neki egy kis füstösséget, ugye a másik felét azt a nyokkis recepthez használtam, így legalább ez nem megy kárba, így, hogy ugye meg van kezdve. Fogjuk használni a Kitchennek ezt a paradicsomos konzervét, ugye ilyen darabolt paradicsom, ezt a kis mini kukoricát, amit ugye benéztem, hogy mini,
és nem normális méretű, illetve ugye rakunk bele egy babot. Én most ehhez ilyen vegyes sertésmarha darált húsit vettem, úgyhogy ezek fognak belemenni, illetve fűszerek, ugye só, bors, bazsalikom, oregano, fokhagyma, kömény, a szokásos, amit egy ilyen csilisbabszerű ragúhoz raknál, úgyhogy közben semmiképp ne feledkezzünk meg a süteményre, úgyhogy szóljatok rám, hogyha nem néznék rá egy, nem tudom, 15-20 perc múlva, de addig is állítsuk ezt össze. Elkészült a süti, és elkészült a töltelék. A töltelék nagyon finom lett, azt már megkóstoltam. Most ugye várjuk, hogy kihűljön, igazából mindkettő, mert a sütit azt mindenképpen megkóstoljuk együtt. Az empanádát azt nem ígérem, mert amikor itt lesznek már a vendégek, annyira nem szeretnék úgy videózni, hogy beszélek is, meg hasonló, hogy ez úgy ne zavarja őket, de a sütit azt mindenképpen megkóstoljuk, amint kihűlt. Úgyhogy most nekem jön egy kávészünet. Közben volt lent drága férjem Ákos, és csinált kávét, úgyhogy azt most megiszom, és utána csináljuk a szalszát, ezeket a mártogatósokat. Na hát nem várunk tovább, megkóstoljuk. Picit langyos még, de most már azért lehet szelni, meg ugye szépen ki is tudtam szedni az edényből. De most már nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lett. Elvileg a tűpróba az sikeres volt, nagyon jó illata van, és úgy tűnik, hogy igen, átsült. Na mindjárt kóstolunk egyet, csak szelek. Nagyon jó. Erre ugye most díszítésnek lehetne porcukrot szórni még rá, de az csak plusz cukor, mert értem, hogy attól ugye esetleg szebben néz ki, barátok közt így is jó lesz, mert nem akarok ennél több cukrot magamhoz venni. Most már csak arra fogok odafigyelni, hogy ne nagyon mosolyogjak.
Szóval a legnagyobb bűn videózás közben mákos dolgot enni, de a lényeg, hogy akkor ez így tök jó lesz, nem is szelem tovább, hogy ugye ne száradjon, majd akkor szelem fel egy kicsit jobban, hogyha már itt vannak a vendégek. Akkor most begyúrom a tésztát, mert ugye annak kell egy óra, másfél, míg ugye meg kell, addig én is egy kicsit magamat is rendbe teszem, meg a konyhát is, úgyhogy folytassuk azzal, hogy begyúrjuk a tésztát. Na, itt is vagyok, eltelt kb. Egy másfél óra. Ezt most félbe fogom vágni, és két részletben fogom kinyújtani, és ugye kivágni ilyen kis, már megszoktam, hogy ezt a kis tálkámat használom hozzá, úgyhogy ekkora méreteket fogunk csinálni, mert ezt akkor kényelmesen meg lehet tölteni ugye a marharagúval, vagy hát a húsragúval. Úgyhogy most ez fog következni, mutatom a lépéseket, de lehet, hogy időközben majd elbúcsúzom tőletek, mint mondtam, hogy amikor már itt vannak a vendégek, akkor ne kelljen beszélni, de mindenképpen minden lépést, folyamatot mutatok.